Kerényi Zoltán fotós, jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Fantasztikus dolgot csinált. Hát először is talált szép régi képeket, de ezek fönn vannak az interneten, csak ki kell őket válogatni. Úgy hívják ugye, hogy Fortepán azt az oldalt. Valamikor a váci gyár, váci fotópapír és filmgyár termékeit hívták Fortepánnak. Na és ugyanazokat a képeket elkészítette, de pont azokat a képeket, ez nem könnyű, én próbálkoztam ilyennel, nekem soha nem sikerült. Hajszál pontosan ugyanazokat a képeket elkészítette, és belerakta az új képekbe a régit, egy picikét, mint egy emlékképet, ugye, mint egy képes lapot? Hát mint egy ablakot a múltra, ahogy a sorozatnak a címe is ez, hogy Fortepán ablak a múltra. De nekem már az is csoda, hogy azok eltalálta ugyanazt a gépállást, de pontosan ugyanonnan, hogy aztán pont ugyanolyan objektívvel, mint amit azt készítettek, mert különben sose lesz olyan. Hát igen, ez egy izgalmas dolog, hogy megtalálja az ember azt a pontot. Igazából kell keresni olyan referenciapontokat, amikhez lehet igazodni, egy-két lépés jobbra vagy balra már más elrontja. Szöget eredményez, igen. De néha a legapróbb részletek segítenek. De hogy kell ezt csinálni? Oda megyek a géppel, fölrakom a statívra, egy állványra. Hát kézből készültek. Kézből készültek? Kézből készültek, egyrészt, hogy... Na, de akkor hol nézte közben az eredetit? Hát ezek mindig nálam voltak. Ki voltak mentve, igen. És hát néztem, hogy... Itt látunk egy képet. Tehát ez például, amit most nagyon mozog, mi nem tudjuk őket megállítani, nem mennek ki ezzel a szélsebes sebességgel. De ezt most megállítottuk. Ez a Dunakanyar. Ez a Dunakanyar, igen, bikafürdetés, valamikor ott egy 30-as években. És nem ott volt egészen a part, azt nem tudjuk visszaállítani. Hát a part nem, a táj az látszik, hogy ugyanaz. Hát valami mindig kell, hogy összekösse a régi és az új képet. Itt a táj volt az ennél az épületnek a homlokzata, illetve érdemes a művirág feliratot megfigyelni. Ez Garai tér? Ez a Garai tér. Budapest, igen. A legtöbb kép Budapesten készült. Na és miért választotta ezt ki, ezt a képet? Most ez úgy történt, hogy először kiválasztotta a fekete-fehér képeket, és ment keresni. Például ezt a Garai teret miért választottak ki? Általában azokat választottam, ahol szereplők találhatók a képen, akár ez a hölgy, aki a halászbástyán ül, a Garai téren az előzőn nem is tudom, hogy lomtalanítottak-e éppen ott, vagy mi történt az utcán, valami jelenet történt éppen. Ez egy lépcső a várból. Az Ilona lépcső, igen. Itt az apró részleteket ismét megint érdemes megfigyelni. A kandelábernek az oszlopa. Az oszlopa az ugyanúgy ott van, és sőt az egész kandeláber 50-es években is pontosan úgy nézett ki. Tehát az ilyen apró részleteket az ember kézben a géppel keresi, és az objektív, amit kérdezett, igen, az is nagyon fontos, hogyha ilyen mélyebb a perspektíva, akkor nagyon nem mindegy, hogy normál vagy széles látószöggel készül el a kép. Ez mikor? Ez is 30-as évek? Vagy mikor? 20-as, 30-as, azt hiszem, igen. Ugye a Jánoshegyi kilátóhoz vezető szerpentinen volt egy oldalkocsis motoros verseny. Igen, hát manapság már csak biciklisták járnak arra. És most előzi őt a biciklista. Igen. Na, szóval ugorjunk egyet, menjünk tovább. Kálvin tér. Itt is ugye az épületek kötik össze a két képet, és hát a korabeli járművek, lovaskocsi, ami érdekes, hogy ott most a sétáló utca, ahol végződik. Ez a Margit-szigeten van. Margit-szigeten a Domonkos kolostor romjai. Ez a metrónak a Hát itt a metrónál, igen. Itt látszik, hogy ez az őrsvezértér. Az állomást azt fölújították, hát a szerelvény az 40 éve ugyanaz. De ez a kép, hát ez is az akkor talán, nem? A 60-as évek? Ez elég késő, azt hiszem 80-as inkább. Tényleg? Ennél ezt azért szerettem volna mindenképp megcsinálni. Egyrészt érdekelt a figura, aki rajta van, másrészt nagyon erős perspektíva van, úgyhogy kihívás is volt technikailag. És itt például a referenciapont, amit találtam, mert itt pontosan meg kellett látni, hogy hol áll az illető, hogy bele lehessen helyezni a képbe. Egy sorral fölötte a lépcsőn van egy csorba fok az élen. És az ma is ugyanúgy ott van?
Úgyhogy egy pár perc sétálás után azt megtaláltam, és így már És a könnyű volt. felújított híd az teljesen fedi az eredetit? Igen. Döbbenetes. Na ez meg... Hát ez a Városligeti, hát annó tó. Nem rossz. Most hogy már ott a sajnos, igen. betonlapok vannak. Igen, hát ezeknél talán érdemes elgondolkodni, hogy van, amit jó lenne De ezt úgy vissza fogják állítani, nem a tavat, hát csak igen, visszaállítják. talán. Ez pedig, mi ez a léghajó ott? Ez 31-ben egy Zeppelin, azt hiszem világkörüli út volt talán, és Budapesten is töltött egy napot, pár napot, nem tudom. Azt hiszem a Graf nevű Zeppelin volt ez. De ezek mind amatőr fotók, amik ezen az igen. oldalon vannak, ezek a Fortepán oldalon. A fortepánosok egyrészt lomtalanítások során találtak fényképeket, azokat szkennelték be, meg vásároltak is ilyen ócska piacokon, és aztán ebből most már több mint 9000 képet közöltek az interneten. Én is látom, ez egy óriási egy dolog. fantasztikus dolog, igen. Óriási, hogy az ember, van egy idő Egy idősáv. sáv, és az ember oda klikkelhet, hogy 1903, és akkor jönnek képek abból a korból. Igen, és helyszínenként is lehet keresni, úgyhogy Igen. ha esetleg... Ha tudom, akkor beleírhatom, Igen. hogy... Mert én például beleírtam, hogy Márai Sándor, de nem volt. Az nem. De, mert szereplők szerint is lehet. Ez egy ilyen augusztus 20-i parád? Igen, valamikor a 80-as években. Ez miért volt érdekes? Itt is a történés miatt, hogy ejtőernyősök a Duna fölött. Manapság már nem nagyon lehet ilyet látni. De most is szoktak lenni parádék, csak másképp néznek ki. Már nincsen Hát talán sok ilyen ejtőernyős. nagyszabású talán nincsen. Hát azért elég nagyszabásúak vannak, mindenféle reklám is. Na ez például ugye ott volt a vörös csillag a Clark Ádám tér közepén. Igen, egyrészt. És volt az egy olyan mondás, történelmi hogy dokumentum. ha ezt megteszed, nekem hajlandó vagyok áthajtani a vörös csillagon. Volt egy ilyen szólásmondás. De senki nem merte megcsinálni. Na és ott van a busz, ugye? Ott van a mai busz. A busz az átfordul a régibe, igen. Igen, átfordul régibe vagy maiba, attól függ, honnan nézzük, hogy az... Hát ez is az, ami összeköti a két képet. Egyrészt a helyszín, másrészt a tárgyak. Ezt azért kellett egy kicsit várni, nem? Hogy oda bejön az a busz, ami oda kellett. Hát igen, általában csak pár percet töltök egy helyszínen, hát Komolyan? egy kis szerencse kell De ezt hozzá. nem hiszem, mert pár perc alatt így be tudja állítani. Eleinte még több képet készítettem, hogy abból kiválasztottam, most már több mint 100 kép készült, most már azért elsőre, másodikra sikerül. Ez pedig a Korvin tér Budán, a budai Vigadó előtt. Igen. Hát ez az egyik kedvencem a fa miatt. A fa miatt? Tehát igen, hát hogyha az egészet látnánk, akkor látnánk fölül, hogy a fa az megnőtt, de még mindig ugyanaz. Igen, talán sikerül. Följebb fogunk menni. Tehát ott még kicsi a fa. És az elágazás most már annyival följebb van. Hát ilyen kis érdekesség. De jó, nagyon jó ez a mozgás. Láttam egyébként még egy ilyen képet. Ugyanerről a két gyerekről egy másik igen, az is ugyanitt. Állásból láttam. Igen, a másik irányban nézve a Szökőkút mellett. Igen. Ugye ezek megvannak. És, na de ebből nem fog megélni soha, igaz? Ez hobbi. Ez hobbi. És miből él? Hát tehát rajta van valami, ezt láttam, meg néztem, hogy kereskedtem a nevét az interneten, tehát ha akarok magától fényképet rendelni, akkor megtalálom egy ilyen oldalon. Hát lehet, igen. Nem zárkózom el előre. Ebből él fotózásból? Nem, ez teljesen hobbi, és a szakmámból meg... Az mi? Hát építészmérnök vagyok, végzettségemet tekintve. Kicsit rokon szakma, hogyha jól csinálják az építészetet, akkor tud hasonlítani. Remélem, hogy ilyeneket csinál, mint amilyenek ezek a képek. Igyekszem. Köszönöm szépen. Köszönöm.